Petőfi Sándor, a vénzászló tartó. Fut Bécs felé, jelasíts, a gyáva, seregének seregünk nyomába. Megrémülve fut a magyar hattól, magyar hatban egy vénzászló tartó. Ki az a vénzászló tartó ottan, oly tüzes lelki állapotban? Szemem rajt kevélyen merengel, az én apám, az az öreg ember. Az én apám e vén zászló tartó, vészben a hon elhatott a nagy szó, elhatott korágyához fülébe, s mankó helyett zászlót vett kezébe. Vállait egy kínos élet gondja, betegség és 58 év nyomja, s feledve minden búját baját, ifjak közé Hadibaj És kit eddig az asztaltól az ágyba alig-alig bírt elvinni a lába, most ellenséget űz serényen, ifjúsága régi erejében. Mi vitte őt háború zajába, hisz neki nincsen gazdagsága. Mit félteni, mit védenie kéne, hogy ne jusson ellenség kezére. Annyi földet sem mondhat övének, melyben egykor koporsója fér meg, s mégis, mégis viszi lobogóját, azok előtt, kik a hazát óják. Épp azért ment, mert semmivel sem bír, küzd a gazdag, de nem a hazáért. Védi az a maga gazdaságát, csak a szegény szereti hazáját. Édesapám, én voltam tenéked, ekkoráig a te büszkeséged. Fordult a sor, megfordult végképpen, te vagy mostan az én büszkeségem. Érdemes vagy a cserkoszor ura, alig várom, hogy lássalak újra, s megcsókoljam örömtől reszketve kezedet, mely a szent zászlót vitte. És ha többé nem látnálak téged, látni fogom fényes dicsőséged. Könnyem lesz sírodnak harmatja, és híred a nap, mely azt felszállítja.